5. Eszterházy Imre rédén, 4. Eszterházy Dániel pedig Bakony-oszlopon felépítették vadonatúj pompás kastélyaikat. Így a Cseszneki vár 1780 környékétől kezdve magányosan állt ezen a hatalmas sziklán, az erre utazóknak, az eszterháziaknak, illetve a falubelieknek viszont ez teljesen természetes volt, hogy ezen a sziklán egy gyönyörű romantikus barokk várkastély áll. Azonban még ők se tudták akkoriban, hogy a vár napjai meg vannak számlálva. A következő videóban elevenítsük fel a Cseszneki vár utolsó néhány évtizedét. A Cseszneki vár régészeti szempontból nem tartozik az izgalmas lelőhelyek közé. Miért? Hát éppenséggel azért, mert ez a vár nem egy ostrom során pusztult el. Egy ostrom során a vár tele van használati tárgyakkal, fegyverekkel, az ott élő embereknek a vagyontárgyaival. Viszont ebben a várban, ami nem ostrom során pusztult el, hanem a tulajdonosai elköltöztek, ebből kifolyólag itt a várban semmiféle értékes dolgot nem hagytak a vár egykori lakói. Amit az Eszterháziak, a grófi család értékesnek titulált, azokat mind elvitték Bakony-oszlopra vagy rédére. Amit itt hagytak, az csupán a szemét volt. Viszont ami az egyik embernek szemét, a másiknak kincs, úgyhogy vélhetőleg azokat a lomokat, amiket itt hagytak az Eszterháziak a várban, azt a falubeliek osztogatták szét egymás között. Aki kapja, marja. Így a vár teljesen üres lett. 1780-tól, miután a várat magára hagyták, lakói már nem nagyon akadtak. Viszont ez az épület továbbra is nagyon hasznosnak bizonyult, ugyanis a mezőváros életében Csesznek várának további fontos szerepek jutottak. Többek között, mivel nem volt a településnek ebben az időszakban saját katolikus temploma, ezért a várkápolnába jártak a falubeliek szakrális igényeiket kielégíteni. Ugyanakkor Cseszneken és környékén több mint 1000 ember élt. Ezen a nagy lélekszámú településeken a bűncselekmények is azért előfordultak. Így, ha valaki rossz fát tett a tűzre, azt a Cseszneki várba zárták be. Ugyanis a vár pincéiben börtöncellákat alakítottak ki, és valakiknek itt kellett sínylődniük addig, ameddig a szomszédos akasztófa dűlőn méltó büntetésüket el nem nyerték. Egy régi utazó arról is beszámolt, amikor a várba feljött és körülnézett, az egyik börtöncellában a falon azt a szöveget vélte felfedezni, hogy Isten a vigasztaló. A Cseszneki vár körül templomot nem nagyon lehetett találni. Ugyanis a török hordák a portyáik során ezeket a templomokat, illetve településeket nagyon sokszor felgyújtották. Így a környék egyetlen temploma itt a Cseszneki várban a várkápolna volt. Viszont ahogy a törökök innen eltűntek, az eszterháziak több templom építésébe is belekezdtek. Bakony-oszlopon egy pompás katolikus templomot építettek fel, ami alatt egy kripta található, ahol néhány eszterházi a mai napig örök álmát alussza. Illetve Magyarszentkirályon egy református templomot építettek fel az eszterháziak, ugyanis a reformáció hatására rengeteg környékbeli áttért a protestáns hitre. De akkor így mi történt a Magyarszentkirályi és cseszneki katolikusokkal? Mivel a vár kápolnájában nem járhattak fel csak úgy, ezért kénytelenek voltak szekérre pattanni és átmenni Bakony-oszlopra. Viszont miután az eszterháziak üresen hagyták a várat, a várkápolnát végül is a falubeliek rendelkezésére bocsátották. Ekkor a papi feladatokat egy remete látta el, aki vélhetőleg Csesznek várának utolsó lakója volt. Viszont a vár kápolnáját nem tudták sokáig hasznosítani a falubeliek, ugyanis 1785 környékén, egy régi leírásból tudjuk, a kápolna tető szerkezete be akart szakadni. Hogy elkerüljék a falubeliek a tragédiát, éppen ezért az összes kegytárgyat és értékes dolgot leszállították a faluba. A cseszneki katolikus templom 1800 körül épült fel, maga ez a szép harangtorony pedig 1850 környékén. Úgy hírlik, hogy a cseszneki várnak a barokk várkápolnájának a
Mária születését ábrázoló oltárképe ide került a katolikus templomba. Az, hogy ki és mikor készítette ezt az oltárképet, eléggé hiányosak az információink, de a templomban található minden bizonyossággal a várból került ide le. Ez a templom viszont egy másik ereklyét is őriz, ugyanis a Cseszneky várnak a kápolnájába 2 gótikus harangot szerzett II. Garai Miklós. Ebből a 2 harang közül az egyik a mai napig megvan, és erről úgy hírlik, hogy ez egész Nagy-Magyarországot beleértve az ország egyik legrégebbi harangja, ami a mai napig aktív használatban van. Igaz, amért van rajta egy repedés, kicsit ritkábban kongatják meg. De vajon még mire lehetett használni ezt a teljesen üres várat? Hát azért valami funkciója még biztosan akadt a 18. század vége felé, ugyanis ezt a várat, miután a grófék magára hagyták, fokozatosan hagyták el. Ez azt jelenti, hogy miután a nemesek itt hagyták a várat, a strázsamester, a kulcsár, a cselédség valószínűleg fokozatosan kezdték magára hagyni a várat. Viszont ennek a várnak még ekkor is lehetett egy fontos szerepe, ugyanis itt az Újalsó várban fogadhatták a kereskedőket még nagyon sok éven keresztül, hiszen azok az emberek, akik ideértek ebbe a mezővárosba, valahol kereskedniük kellett, valahol meg kellett pihenniük, és a vár ebből a szempontból ideális volt. Vélhetőleg a Csesznekre érkező kereskedőknek az első célpontja itt az Újalsó vár lehetett. A 19. századra a Cseszneky vár állapota rohamosan romlott. Kápolnája használhatatlan volt, az épület meg ki volt szolgáltatva az időjárás viszontagságainak. Az első csapás viszont csak 1810-ben következett be. Ez a csapás a móri földrengés volt. Ez a móri földrengés az elmúlt 200 év egyik legsúlyosabb földrengése volt, egy körülbelül 5-ös erősségű földrengés, ami az egész közép-dunántúli régióra, vagy talán még egy kicsit távolabbra is rendkívül negatív hatást gyakorolt. A földrengés olyan szinten megrémítette a Cseszneken élőket, hogy sokan úgy gondolták, ez a földrengés meg fog ismétlődni, ezért a falubeliek egy évig rettegtek, hogy mikor fog ez a földrengés megismétlődni, de szerencsére ez nem történt meg. Úgy tartják, hogy ez a földrengés olyan súlyos volt, hogy az őrtornyot is ez a földrengés választotta el a külvilágtól. Ugyanis a földrengés hatására szintjei beszakadtak, és a fahídja teljesen tönkrement. Viszont miután a földrengés alábbhagyott, senki se gondolta volna, hogy a várnak egy másik természeti csapást is hamarosan át kell vészelnie. És hogy mi volt ez a másik természeti csapás, aminek következtében rommá lett a Cseszneky vár? Ez bizony egy villámcsapás volt. 1818-ban egy német festő már tetőszerkezet nélkül festette le ezt a csodálatos várat. Vélhetőleg 1818 környékén, mielőtt ez a festő ide tévedt, egy villámcsapás érte a várat, és a palota teljes terjedelmében leégett. Ahogy a gerendák és az egyéb faelemek égtek és magukba roskadtak, beszakadtak a laposfödémes, illetve dongoltozatos helységekbe, és a szintek ezeket az égő omladékokat nem bírták el, a vár szintjei ezáltal összedőltek. És hogy milyen lehetett ez a látvány, illetve az eredmény? Lesújtó. Képzeljük el magunkat 2012-ben, hogy a Kraszna váraljai lakosok azt látják, hogy a települések felett magasodó, nagyon-nagyon régi vár tetőszerkezete lángtengerbe borul. Vélhetőleg ugyanezt a fájdalmat érezhették a cseszneky lakosok is, amikor 400 éves várukra feltekintve óriási lángokban ég. Ez a vár túlélte a török háborúkat. Ez a vár túlélte a Rákóczi-féle szabadságharc korát. Ez a vár, ez miután a szabadságharc után rengeteg magyar várral inkább lemondtak, az Eszterháziak egy barokk várkastéllyá átépítették, és még a legtöbb magyar vár a 18. századra magára lett hagyva, addig ez még plusz 100 évig, a 19. század elejéig még használatban volt. Vélhetőleg ez is lehet az egyik oka annak, hogy a vár még viszonylag tekintélyparancsoló falmaradványokkal rendelkezik. Úgyhogy nagyon szomorú az,
hogy a történelem viszontagságai után ezzel a várral végül is a természet bánt el. Köszönöm mindenkinek a megtisztelő figyelmét, a következő epizód immár az utolsó lesz, a Cseszneky vár pusztulását követő utolsó 200 évről szeretnék beszélni. Köszönöm mindenkinek az eddigi megtisztelő figyelmét, a viszontlátásra!